Üdvözlet mindenkinek! Elkövettem azt a kezdő youtuberekre jellemző hibát, hogy ígértem valamit az elmúlt héten a City Skylines 2-vel kapcsolatosan, mégpedig azt, hogy Center Hillben fogjuk folytatni az építkezést az új amerikai csomaggal. Aztán kijött ez az új amerikai csomag, amely az USA-nak a délnyugati részét mutatja be, és kiderült, hogy olyan hatalmas csomagról van szó, olyan változatos, összetett és annyira komplex, hogy ez önmagában megéri azt, hogy új várost építsek, új várost alapítsak, úgyhogy akkor most megváltoztatva az előző héten mondottakat ez is fog történni, alapítunk egy új várost, amelyet ráadásul egy letöltött térképen fogok játszani. Egy észak-amerikai típusú térképet próbáltam itt keresni, itt a Paradox modok között, amely térképekből már nincsen kevés, hiszen, hogyha ránézünk egy pillanatra a Paradox modokra, akkor csak a térképekből már több mint 4400 darab áll rendelkezésre. Ezek közül most jó néhányat letöltöttem, inkább csak ötletszerűen, mert hogy olyan nagyon részletes leírás nem láthatunk az egyes térképekről, inkább csak a képek azok, amelyek valamit elmondanak az adott térképről, de van olyan, ahol még ezt sem tették be. Próbáltam azért a népszerűbb, illetve beváltabb térképmodok közül választani, például mondjuk még itt van ez a Riga térkép, ezt még mindenképpen le fogom tölteni a leendő kelet-európai városnak, mert hogy az is lesz, de jelenleg még zajlik a szavazás, hogy milyen utcaneveket adjunk, és nagyjából olyan március vége, április környékén kezdeném akkor a kelet-európai sorozatot. Így a közösség fülön te is tudsz szavazni, hogyan is nevezzem majd el a leendő kelet-európai városban az utcákat. Most akkor nézzünk egy új játékot. Itt látható a letöltött térkép, ugye a szokásos módon látjuk a tulajdonságaikat, és azt is látjuk, hogy nagyon sok térkép esetében, ezek ilyen véletlenszerűen letöltött térképek, például nincsen arra lehetőség, hogy áramot tudjunk a szomszédoknak exportálni, aminek következtében bizony nehezebb helyzetbe kerülhetünk anyagilag. Itt van például az arizonai Tucson, ami nagyon jó lenne alapvetően, de itt például se vízi út nincsen, se arra lehetőség, hogy az árammal kereskedjünk. Ugyanez a helyzet Las Vegasban, az észak-vancouveri és a rigai térképen ez már megtalálható, majd aztán a Sounder County-nál szintén nem, a horvátországi Vinkovci térképén még az is lehet, hogy ez lesz majd a kelet-európai sorozatnak a térképe, itt is megtalálható, és akkor mehetünk tovább is, van még itt egy téli térkép, amit letöltöttem, ezeket ötletszerűen, ahogy megtetszett, de például van olyan térkép, amelynek egyedül közúti és vasúti kapcsolata van, semmilyen más nincsen. Úgyhogy ezek közül én azt gondolom, hogy válasszuk most ezt az észak-vancouveri térképet, habár eredetileg egy sivatagi térképet kerestem, de megnézzük, hogy itt majd mit fogunk tudni alkotni, különösen azért, mert most már csak azt mondom akkor, hogy terveim szerint a két amerikai csomagot ezen a térképen fogom majd bemutatni, és akkor most indítunk egy olyan sorozatot, amely szintén terveim szerint egy jó pár hétig fog tartani. Aztán természetesen majd vissza fogunk térni az egyéb városokba is. King's Cross az az angol típusú város, amit legutóbb fejleszgettem, illetve majd bemutatom időközönként a még régebbi városokat is, Port Shadow-t, Center Hill-t, valamint Florát is, illetve, hogyha újra lesz Twitch, akkor egészen biztos, hogy ott pedig Eurográdot fogom fejleszteni. Viszont most arra gondoltam, hogy akkor tabula rasa, kezdjünk tiszta lappal, itt van Amerika, lássuk, mit nyújt számunkra az új amerikai típusú csomag. A beállításoknál
pedig most kilőném a katasztrófákat, és elnevezném ezt az új várost, mivel imádom a koktélokat, ezért akkor most ez a Cocktail City névre fog hallgatni. Baloldali közlekedést nem állítok be, és nem kell semmilyen fajta tutorial sem, elég alapvetőek még mindig a beállítások, de ezek nekünk egyelőre elegek lesznek, indulhat is a játék. A másik oka egyébként annak, hogy nem Center Hillben fejleszgettem, az volt, hogy borzasztóan lassú volt már itt. És az első meglepetés, amit látok, hogy itt már kész úthálózatot kapunk. Húha. Hát, akkor fejleszgessünk itt. Ez még úgy sem volt, hogy kész úthálózatot kaptam volna. Igazából akkor ezek szerint megkaptuk a Vancouveri úthálózatot, méghozzá teljes szépségében. Itt már nem annyira kidolgozott a dolog, de itt nagyon is. Gondolom, hogy ide majd a belvárost szánták, bár abszolút nem vagyok képbe Vancouver térképéről, de akkor most érdekes módon ez az úthálózat fejlesztés, ez ki fog maradni. Az látszik, hogy abszolút amerikai stílusú ez a város, mert ez a saktáblaszerű kinézet, amit láthatunk, illetve autópályák. Nem azt mondom, hogy mindenfele, de itt van egy autópálya, ez egy collateral, vagyis gyűjtőút, még az is lehet, hogy egy kicsikét itt nem is fogok ennyi kapcsolatot beépíteni neki, itt lehetséges, hogy valami nagyobb fajta park van, ez a rész, ami a rendelkezésünkre áll, hát én gyanítom, hogy ez több mint egy kocka, úgyhogy itt rögtön ez fölvet kérdéseket, hogy hogyan leszünk majd a pénzzel. Ez egyébként tényleg a belvárosnak szánt rész, ahogyan én itt látom, de lehet, hogy majd erre kell inkább terjeszkedni. Nézzük csak meg, hol van a vasút. Itt tuti, hogy valami nagyobb park lesz majd. Mondom, ezt úgy mondom, hogy abszolút nem vagyok képben a térképről, de most ennek nem is az a célja, hogy Vancouvert alakítsuk újra, hanem az, hogy fölépítsük a mi kis Cocktail City-nket, ami nem is biztos, hogy olyan pici lesz. Itt látok egy egyvágányú vasútvonalat, ez szintén egy nagyon érdekes kezdeményezés, ami viszont így jól bekacskaringózik a városba, ami akkor azt jelenti, hogy bár ez az egyvágányú vasút, ez annyi, mint halottnak a csók, de ezt majd ki lehet bővíteni kétvágányúra, és valahol akkor itt lesz majd a pályaudvar, a fő pályaudvar. Nézzük meg, hogyan fúj a szél, mert azért az itt is eléggé fontos dolog. A szél az erre fog fújni, itt találhatóak a vízbázisok, ami akkor azt jelenti, hogy bár nem szeretek vízbázisra építkezni, de itt rengeteg vízbázis van, tehát itt ezzel nem lesz probléma, valahova ide kéne akkor elhelyezni a gyárakat, mert akkor a szél majd erre fogja fújni a füstöt, és valahova akkor itt kéne elkezdeni kialakítani az első rezidentálokat, mondjuk így itt. Viszont előtte az áramról azért gondoskodnék. Rögtön úgy néz ki, hogy a szél sebessége az igen alacsony, úgyhogy akkor itt abszolút felejtős az, hogy ilyet építsünk. Most ad absurdum az jutott eszembe, hogy akár az elején, mivel itt is van egy teljesen jól kiépített infrastruktúra az utak miatt, hogy akár az elején még lehetne az is, hogy csak egy transformátor állomást építek meg, mondjuk így ide, és akkor az elején az áramot nyugodtan ki is tudjuk nyerni a szomszédoktól.
már csak a vízről kéne gondoskodni. Rengeteg mélységi vízbázis található itt, úgyhogy szinte kínálja magát az, hogy egy szárazföldi vízpumpát építsünk, mondjuk úgy ide, illetve kell valahova elvezetni a szennyvizet is. Na most ez viszont egy jobb kérdés, azon borzasztóan nagy szerencse, hogy a City Skylines 1-jel szemben, ahol van út, ott van vízvezeték, illetve áram is, tehát ez elvileg semmiféle problémát nem fog okozni, hogy itt ezt be tudjuk izzítani, és ide amúgy csak a szennyvizet kéne elvezetni. Oké, és kapcsolódik a dolog, és akkor az alapvető feltételek már meg is vannak. Elkezdhetnek épülni a házak. Ez egy érdekes, sajátos új helyzet, de hát mint ahogy a világban, úgy a CS-ben is éljük meg ezeket az új helyzeteket, hogy egy egész úthálózatot kaptam rögtön az elején. Én se tudtam igazából, hogy ezt meg fogom kapni, de akkor most már úgy vagyok vele, hogy akkor főzzünk ebből, és így építsük föl a mi kis cocktail citynket, és aztán majd persze gondoskodni fogok az erőmű megépítéséről is, de itt az elején még el fog menni az, hogy importáljuk az áramot. És természetesen minden, amit építek, az Region Pack-es amerikai csomag lesz, illetve mivel alapból is vannak észak-amerikai épületek, ezért időközönként azok is be fognak figyelni, hiszen szeretnék majd amerikai típusú signature buildingeket is elérni. Gyárak, azt mondtuk akkor, hogy ide tudjuk őket tenni. Tudom, hogy itt mélységi vízbázis van, de gyakorlatilag ez az egész egy nagy mélységi vízbázis, és valahova tényleg ezeket be kell pakolászni. És nem is nagyon fogom ezt elaprózni, nyugodtan itt föl lehet építeni egy masszív gyárnegyedet, majd azt viszont meg fogom próbálni, hogy legyenek olyan részek, amely kicsit megtörik ezt a monotóniát. Rögtön arra gondoltam, hogy egyébként egy ilyen gyalogutat azért be lehet ide építeni, ami által ezek nem fognak annyira örülni neki, de ez most a legkevesebb. Íme tehát az első délnyugat-amerikai házak, igazából nekem is szoknom kell ezt, hogy ez most a dél-nyugat-amerikai, ami pedig jön, az majd az észak-kelet-amerikai lesz, hogy dél-amerikait mondjak, bár adnék egy olyan csomagot is, amikben brazil vagy akár argentin épületek vannak. Ezek szerintem ilyen range kinézetűek, tehát gyakorlatilag egyszerűek, viszont bájosak. Változatos egyébként, mert van itt egy ilyen doboz kinézetű is, és az udvaron elég sok minden található. Propokat ezzel a csomaggal külön nem kaptunk, de beépítették őket az egyes épületekbe. Terjeszkedhetünk is tovább. Nyilván itt majd egy kényes egyensúlyt kell tartani, hogy ne legyen túlságosan messze a gyárnegyedtől, de túlságosan közel se. És úgy látom, hogy leggyakoribbak ezek a 4-es magasságú épületek. Akkor ezt még itt simán lehet tovább osztani. És szerencsére most a zónát sem barmolt a széjjel. Ide pedig szépen kialakítom a többi USA típusú épületet. El is értük az első szintet, nem volt túlságosan nehéz. 25 000 pénz, illetve a szokásos dolgok, és most ezt azért is akartam így megmutatni, mert miután amúgy viszont minden Region Packs-es tartalom telepítve van, ezért akkor látni fogjátok fokozatosan, hogy az egyes szinteken melyek azok az új signature buildingek, amelyek elérhetőek.
A Region Packs-es Signature Buildingeket alapvetően két részre lehet osztani. Van, amiért kvázi semmit nem kell tenni, csak valamilyen szintet elérni, és van, amiért pedig dolgozni kell. Ez alatt azt értem, hogy ki kell jelölni valamennyi mennyiségű zónát, például ilyen épületek találhatóak a kelet-európai csomagban, de az észak-amerikai csomagban is vannak ilyenek. Következő szint, tehát kell nekik majd egészségügyi ellátás, ebből is van, amerikai, és kell nekik majd szeméttelep, de azt még lehet, hogy meg lehet oldani importból. Van viszont egy development pointunk, azt költsük el, általában ezzel szoktam kezdeni, hogy ki tudjuk jelölni a zebrákat, lámpákat, illetve legyen egy útkarbantartó is. Ezek jó egyformára épültek be. Amikor ilyet szokott csinálni, hogy egyforma, akkor szeretem egy kicsit megtrükközni a dolgot, hogy akkor minden második legyen hagyományos észak-amerikai stílusú. Ez a legújabb nálam, hogy szeretem azt, hogyha különböző méretű fákat rakunk le. Aztán persze ide majd ilyen kis tereket is ki lehet alakítani. De még nem most, mert majd csak a 4. szinten jelennek meg a parkok. Viszont egyébként, hogyha akarnánk, akkor tereket már tudnánk csinálni. Ez is egy izgalmas felfedezés, mert én új város utoljára januárban alapítottam, de ugye ott Unlock All moddal játszottam, és nem így ezzel a hagyományossal, hogy menet közben oldunk ki mindent. Több mint 100 000 pénznek már a seggére vertünk, úgyhogy akkor nem fog ártani. Most már figyelni arra, hogy mennyit költünk. Bár pont az elején, még ez nagyon nehéz. Kordában tartani. Mondjuk ide még egy kioszk. Illetve itt vannak ezek a jó kis kínai padok. Ezek is jól néznek ki, majd egy Move It móddal beigazítjuk, meg akár egy ilyen kis szobrocska is. És mindjárt kész is a kedves terecske. Ide már el se fér. Akkor erről másképpen fogunk gondolkodni, mondjuk így. Az is biztos, hogy itt majd szeretnék pálmafákat is. Mert eddig eléggé elhanyagoltam ezeket. Ezek rögtön mehetnek úgy, hogy teljesen ki vannak fejlődve. Hadd lássam, milyen lesz a végeredmény. Egészen jól néz ki. És úgy látom, hogy a temetkezésre lenne nekik szükségük. A temető az baromi drága, és baromi nagy is, de krematóriumot még nem tudok, viszont itt van ez a brit típusú temető, amely egyben templom is, szerintem nagyon jól néz ki. Kis kolostor, és majd a későbbiekben ez még bővíteni is lehet. A bővítés is el fog férni. És akkor az első szinten már a sorházak is megjelennek. Nézzük meg, hogy milyenek ezek. Valami olyan helyet keresnék, ahol maximum ez a 3-as magasság jön be. Mondjuk így itt. 1857 a veszteségünk, és már 867, sőt, már több mint 1 megawattot költünk el áramra. Ez közel 13 000 pénzbe kerül összesen havonta,
akkor most megnézzük, hogy ha építek egy ilyen erőművet, akkor az mennyibe kerül. Muszáj lesz egy ilyen kisebbet ide csapatni, hát nyilván a gyárnegyedbe, akkor már pont úgy vannak meghúzva az utak, hogy ne férjenek el. De mindjárt megoldjuk. Ez így okés lehet. Ja, és kéne nekünk itt transformátor állomás is. Van ez a pici transformátor állomás, na végre normálisan megjelent, mert az előbb ez nem volt így. Így összekötjük. Most akkor lement a veszteségünk. Itt az a baj, hogy embert nem nagyon találnak, mert eléggé messze van. Úgyhogy akkor próbáljunk meg erre terjeszkedni. Illetve lehetséges, hogy ha parkolókat hozok létre, akkor is működhet a dolog. Buszt még most nem akarnék, de előfordulhat, hogy ez is kelleni fog majd. Egyelőre viszont akkor maradjunk annyiban, hogy terjeszkedünk, ahogy tudunk. Úgy látom, mintha sikerült volna már exportálni az áramot, ami feleslegben van. Itt van egy jó kis signature building, pontosabban úgy látom, hogy az egyes szinttel kb. Az összes kicsi brit típusú signature building megjelent. Ezeket meg is lehet itt építeni, ráadásul tapasztalati pontot is fog adni. Annyit, hogy rögtön el is értük a második szintet, benzinkút, amely segíteni fogja a kámmersálok fejlődését is. Ez viszont azt jelenti, hogy most már ezek a házak is elérhetőek, ezek a hagyományos medium density házak. Ez itt nem épült be nekem teljesen, nem baj, ebben az esetben akkor ide beépítünk egy másik típusút, még az se ér végig. De akkor ide kialakítok valami kis terecskét. Itt meg lehet folytatni a sorházazást. Ez egy nagyon jó változatos csomag egyébként. Kifejezetten azt mondanám, hogy kezdőknek is ajánlható, akik nem szeretnének sokat bajlódni a városépítéssel, mert hogy ezeket akár tömbösítve is le lehet rakni. Tehát úgy is jól tud kinézni, hogyha nem tartunk közötte nagyobb távolságot, hanem sokat rakunk le egybe. És minél magasabb szinten vagyunk, annál inkább látszik, hogy milyen színpompásak ezek az épületek. Úgy tűnik, hogy most már el tudnak jutni a gyárakba is megfelelően kocsival. Hát kérem, ugye Amerikáról van szó, tehát ott az autó az szinte létszükséglet. Éppen ezért a kezdetben még nem is terveznék közlekedést, de majd idővel erről is lehet szó. Na, ezt az utat nem kellett volna ide húzni. Megpróbálom úgy behúzni, hogy ne barmolja szét a zónát. Igen, hogyha nem akarom azt, hogy ide zebrát építsen, akkor könnyebben megy a dolog. Lehet folytatni itt az út mentén a terjeszkedést, és itt majd lesz egy 2x2 sávos. Ez is működhet. Ez még itt ilyen üreske, ide még szeretnék beépítkezni. Látod, hogy ezt úgy fogjuk csinálni, hogy akkor megosztjuk a zónát, ami némi rombolással fog járni. De így legalább akkor már értelmesebben el tudnak itt menni. Többit meg befásítom akkor.
Hát jöhetnek ezek a pálmafák. Végülis a CS2-ben ilyen is van, hogy akár tudsz építeni havas jeges terepre is pálmafákat, ne kérdezzétek, hogy miért. És egyébként akkor már, ha már itt tartunk, akkor jöhetnek a waterfront housingok is, ami észak-amerikai típusú. Úgyhogy ide, ebbe a városba minden el fog férni, ami amerikai típusú, azt gondolom. Kéne egy iskolát és csapatni, itt ebbe a kockába majdnem elférne, de akkor szerintem ezt ide fogom rakni. Vicces, hogy nem örülnek neki. Azt vettem észre, hogy amióta a japán csomag megjelent, valahogyan egyik középületnek sem tudnak örülni a tisztelt lakosok. Hát pénzügyi problémáink azok vannak, úgyhogy majd itt valamit ki kell találni, hogy jobb legyen a helyzet. Minden esetre a kereskedelmet viszont lehet majd pörgetni. Ez se tetszik itt nekem, mert olyan üres. Nem baj, úgy felosztogatom, és akkor majd meglátjuk, hogy mi lesz itt helyébe. A signature buildingekkel egyébként úgy vagyunk, hogy elsősorban kereskedelmi signature buildingeket kaptunk ezzel az új USA csomaggal, és ezekből kell kijelölni valamennyi területet, de már nem annyira durva, mint az eredeti amerikai csomagnál, ahol 4000 területet kellett kijelölni, itt már azért 2000 vagy akár 1000 is elég lesz majd. De az is igaz, hogy harmadik szintű épületből kell, hogy 1000 terület legyen, 1000 kocka. Próbáljuk meg még egy kicsit növelni a gyárnegyedet is, mert abból van pénz itt az elején. Aztán, ha bejönnek az irodák, némiképpen egyszerűbb lesz majd a dolog. Ez a 6000-es veszteség, ez not nice. Ide meg ráadásul töredéke jár, mint amennyi járhatna, de hát még 500 lakosunk sincsen. Nézzük meg, mit tudunk a 2-es szinttel kioldani. Például mondjuk a gázerőművet, de nem szeretném mind a két development pointomat erre pazarolni. A krematórium az viszont jó lehet majd, illetve ugye van itt a college is. Szerintem az egyik a krematórium lesz, mert azzal költséghatékonyabban tudjuk menedzselni a halálozást. Erre igazából, hogy miért kell, vagy miért szükséges, ez a töltőállomás, még nem jöttem rá, még soha nem tudtam használni, tehát biztos, hogy nem ezt fogom kioldani. A körforgalmak azok viszont jöhetnek, azok jól is néznek ki. Itt is meg tudjuk akkor ezt egy kicsit törni. És nagyjából a 7.-8. szinten kell majd, hogy a mínuszból pluszba menjünk át, de lehet, hogy most jó lenne előbb. Na, ez már nagyon jól néz ki, jó kis sarokház, mondhatni mediterrán stílusú. A legnagyobb problémájuk azzal van, hogy nincsen megfelelő egészségügyi ellátás. Hát építhetek nektek klinikát, ide a temető mellé, csak úgy stílszerűen. Ez is teljesen jól néz ki. Az embernek ahogyan építkezik ezekkel az épületekkel, olyan SimCity-s életérzése van, mint hogyha tényleg ilyen SimCity-s épületek lennének benne. De hát mondom, a legnagyobbak, de tényleg a legnagyobb content creatorok fejlesztették ezt a csomagot, teljességigénye nélkül Biskelhausen, Gezé, King Leno, illetve Bad Peanut. King Leno az ismert az amerikai épületekről, már a City Skylines 1-ben gyönyörű amerikai épületeket, főként egyébként plázákat, szupermarketeket tervezett. Bad Peanut az az utakról, tehát ő neki nagyon sok útját töltöttem le. Gezét a francia csomagból ismerhetjük, Biskelhausen nevéhez pedig a
Vehicles of the World, vagy World Vehicles kiegészítője fűződik a City Skylines 1-nek, ahol különböző metrókat, buszokat és így tovább kaphattunk. Ez egy fizetős kiegészítő volt, de nagyon-nagyon jól sikerült. Úgyhogy itt tényleg azt lehet mondani, hogy a végére, ez már majdnem az utolsó csomag, az utolsó majd az észak-kelet-amerikai lesz, ami gyanítom, hogy majd még nagyobbat fog szólni, mint ez a csomag, de erről is el lehet mondani, hogy itt aztán látszik, hogy tényleg a készítők beleadtak apait, anyait, illetve mindenki, aki számít ebben a körben, az részt vett ebben a csomagban. Na, ez nem sikerült teljesen középre rakni. Étöröljük. Kicsit susnyás lett, de nekem tetszik. Ja, és míg el nem felejtem, hogy miért Cocktail City, azért, mert hogy a különböző negyedek majd a különböző koktélok neveit fogják megidézni. Én imádom a koktélokat, szóval, hogyha velem valaki elmegy inni, akkor föl kell készülni, hogy én a sört azt nem iszom meg, a bort azt úgy néha-néha, boros kóláról mai napig nem tudtam leszokni, és nem is tervezem, hogy leszokok róla, de a koktélokat, azokat nagyon szeretem. Hát sajnos, amióta van ez a laktózos történet, ami egyre több mindenkinek, a pinyakoládát már nem tudom meginni, de az volt a kedvencem, viszont a kólás koktélok azok minden mennyiségben jöhetnek, tehát például mondjuk egy Cuba Libre az nagyon is az ízlésvilágomnak megfelelő. És mindjárt a harmadik szinten vagyunk. És 11 000 a veszteségünk, gyerekek! Mi van itt? Mi van itt? Miért ilyen sok? Service upkeeps, oké. Jó, akkor most jön az, hogy megpróbáljuk levinni az egyes szolgáltatásoknak a támogatását. Bőven elég lesz ez itt 50%, és az itt is 50%, de szerintem egyébként itt is elég lesz, hogyha azt mondom, hogy 80%-ot mondjunk, és az elektromosságnál ott nem fogom lecsökkenteni, mert annak nincsen értelme. És igen, már itt mutatkozott is a probléma, hogy nincsen ez megfelelően kitakarítva. Jó, elértük a harmadik szintet, ezzel már 75 000 pénzt kapunk, és majd, hogyha a negyedik szintet elérjük, akkor lehet az bepipálni, hogyha óhajtom igénybe venni a városi szolgáltatásokat. Most egyelőre ott még nem tartunk, akkor viszont az lesz, hogy muszáj lesz építeni legalább egy szeméttelepet valahova. De igazából nekik nincsen bajuk a szeméttel, közben van 3 development pointom, amit el tudok költeni. Parkolók, az elég egyértelmű, illetve több development pointom most nincsen, még valahol egyet el tudok használni, jó, legyen ez a Firewatch Tower, viszont nem fogjuk megúszni azt, hogy szeméttelepünk legyen. És egy ideig ebben a rendszerben nem is nagyon fogok tudni tovább terjeszkedni, nem baj, már valahogy majd ezt is túléljük. Ide tudom akkor megépíteni a szeméttelepet. Ezzel már több mint felét elköltöttük a rendelkezésre álló pénznek. Csak nem fogunk tönkre menni, kérdőjel. És negyedik szinttel elérhetőek majd az irodák, úgyhogy egyelőre még maradjunk a medium rezidentáloknál. Illetve természetesen, mivel ez egy ilyen kertvárosias résznek van számva, jöhetnek a low density rezidentálok is. Nézzük azt meg, hogy milyen nyersanyagot kell pótolni, mert ez nyilvánvalóan fontos lesz a költségvetés szempontjából. Szenet mindenképpen, mert azt most importálnunk kell. Úgyhogy akkor keressünk egy szénmezőt valahol. Hát
Hát ez gyakorlatilag itt is található, mondjuk ez nem is annyira rossz, meg a város másik végén, akkor egyértelmű, hogy ide fogok építkezni, ezt itt nyugodtan ki is lehet kapni. Itt lájtosabban van jelen a szén, de a későbbiekben majd a fekete részre is építkezni fogok, egyelőre ez is elég lesz. És 20,2 tonna az, ami nekem vesztességként mutatkozik. Így már 33 tonnát tudok kitermelni, ezzel így már rendben vagyok, de nem akarom, hogy ilyen csálé legyen, vagyis ilyen ferde. Úgyhogy legalább ennyit meghúzok. Innentől kezdve akkor a szenet hatékonyabban tudják majd ide beszállítani, nekem nem kell importálni, és még lehet adni egy változatosságot is ezzel a gyárnegyednek. Ez is jól tud kinézni, meg a kőfejtők is jól tudnak kinézni a gyárnegyednek a közepén, kevésbé lesz monoton a hatása ennek a rengeteg ipari épületnek. Mondjuk azt adnám, hogyha akár fizetős kiegészítőben megjelennének ipari épületek, és az is érdekes egyébként, hogy a Region Packs-ben nem jelentek meg ipari épületek, legalábbis eddig. Most már nem mondjuk, hogy soha, mert lehet, hogy éppen az utolsó csomag ezt is fogja tartogatni, de hogyha most megnézem, akkor rezidentából rengetegféle van. 91 sorban, ez 4x9 plusz 2 az 38, commercialból 5 fajta, officeból is 5 fajta, és industriálból van egyetlen egy fajta, ami igazából 2, mert nem csak a gyárak, hanem a különböző raktárak is itt találhatóak, de a játék ugye ezt nem osztja meg. Valamelyest mérséklődött a veszteségünk, na és ez már nagyon jól néz ki. Közben sikerült kioldani a kínai könyvesboltot is. Szerintem akár meg is építhetjük, de mivel ez egy nagyobb épület, ezért mondjuk inkább így ide. Nem azt mondom, hogy uralkodik a környék, ráadásul csak az egyik oldal a színes, de egészen jól néz ki. És Signature Building esetében úgy lehet szabdalni a zónákat, ahogy az ember akarja, tehát például mondjuk ide már nem tudok beépíteni, de itt, hogyha mondjuk a zónát valamelyest felszabdalom, akkor a Signature Building az nem fog eltűnni, mert az ploppable buildingnek számít, tehát előre lerakott épületnek, szerencsére. Most látom, hogy semmi igény nincsen a commercialokra, nem baj, majd beépültök előbb vagy utóbb, és miért nincsen igény? Azt meg sem mondja, hogy miért nincsen igény, csak nincsen igény. Lehet, hogy túlépítkeztem magam belőle. Nem baj, menjünk tovább. 5000 körül van a veszteségünk. Mire van igényetek? Mind low density, mind medium density rezidentálokra. Akkor jöjjenek a low density rezidentálok. És majd ezeket későbbiekben ki fogom tölteni. Nekem ezek a házak tetszenek a legjobban. Jó kis színpompás. Még azt is lehetne mondani, hogy ezek ilyen össze nem illő színek, de valahogy úgy mégiscsak jól néznek ki. Én Amerikában csak a keleti parton voltam, tehát annyira nem vagyok képbe belőle, hogy milyen a dél-keleti része ennek az országnak, ennek a hatalmas nagy, jelenleg leginkább jobb sorsra érdemes országnak, mint amit most kapott, de hát ezt hagyjuk is. Próbálok minél kevesebbet ilyen dolgokkal foglalkozni, hogy melyik politikuskánknak milyen agymenése volt éppen, de sajnos azért csak szembe jön. De hát ezért is menekül el az ember néha a valóságból, hiszen a játék az azért valahol ezt a célt szolgálja.
legalábbis ezt a célt is szolgálja, hogy minél kevesebbet kelljen ilyen dolgokkal foglalkozni, és ki tudjon kapcsolni az ember. És azt kell, hogy mondjam, hogy a CS2 erre egyre inkább alkalmas, ahogy egyre több épület lesz. Gondoljunk bele, hogy az, hogy 2500 új épületet kaptunk, itt az Elizabeth Street sikeresen le is égett, akkor ez azt jelenti, hogy nem fogjuk megúszni a tűzoltó állomás sem, ami szintén iszonyatos drága, te jó ég. Igen. Próbáljuk meg ennek is levenni a támogatását. Akár csak felére. Szóval azzal, hogy 2500 új épületet kaptunk, azzal egy nagyon nagy változatosságot kapott a játék, és most már tényleg órák hosszát is el lehet vele lenni, és csak építi az ember a várost, és észre sem veszi, hogy eltelt az idő. Most már nekem mindenképpen ez a CS2, tehát kezd olyan lenni, mint amilyen a CS1 volt. Ezek nem tudnak 4-esre beépülni? Akkor marad a 3-as. Mennyire örülhetnek neki, hogy ennyiszer szétbarmoltam itt a környéket. Folytassuk itt ebben a szemléletben, még a medium rezidentálokat. De mindig elrontom, hogy mit akarok, Irgum-burgum. Úgy. És jöhet még a gyárnegyedből is. Bőven van is rá igény. Nem aprózom el a dolgokat, ráadásul tényleg van egy ilyen kényszerünk, hogy most már lassan 250 000 alatt vagyunk mindjárt. És az az érdekes, hogy annak ellenére van hiány a szénből, hogy ezt megoldottuk, nem baj, akkor termeljünk ki többet. Ezen nem esünk kétségbe. Szerencsére pont egy szénmező közelébe sikerült lerakni a várost. Van-e olyan signature building, amit érdemes lehet lerakni? Például mondjuk ez a kis villa. Az angol és az amerikai stílus, az simán megfér egymással. És még hogyha nézzük, mert most el szeretném érni gyorsan a 4. szintet, mert csak azért is, hogy kapjak pénzt, akkor itt van még egy ilyen angol típusú kocsma is. Ez is egy hasonló style. Lehet, hogy akkor ide már inkább egy ilyen angol típusú negyedet fogok kialakítani. Meglátjuk. És tényleg 30 tapasztalati pont és szintet lépünk. Ez most meg is történt. 100 000 pénzt kaptunk, és innentől kezdve lehet irodákat építeni. Hú, ez nagyon jó. Nézzük is meg, hogy hogyan néznek ki ezek a típusú irodák. Egyébként egészen jól beépülnek, legalábbis helyek közel. Itt mondjuk ezt simán le tudjuk határolni, és akkor ide még lehet beépíteni fákat, mondjuk ez a linden, ez teljesen jó nekünk itt. És akkor van itt egy pici kocka, miután most már parkokat is lehet építeni, persze csak óvatosan, amit itt még be tudunk építeni. Ez itt micsoda? Ez a hickory? Akkor gyere hickory, így, meg így. És már is rögtön sokkal kevesebb a veszteségünk, mert 4500, sőt, lement 4000 alá. Ide még lehet ilyen kicsi kis parkokat beépíteni, ezek nem kerülnek sokba, viszont adnak egy minimális rekreációs boostot. Tényleg nem sokat, inkább esztétikai jelentőségük van.
Nem vagyok kibékülve ezzel a nagy parcellával itt. Nem néz ki jól. Nem elég sűrű a beépítettsége. Megpróbálunk valami mást alkotni ehelyett. Próbáljuk meg azt, hogy így osztjuk fel. És akkor így már szerintem sokkal jobb lesz. Marad az eredeti koncepció. Itt. Ide viszont középre már bátran bemehetnek a sorházak. És akkor ide még ilyen kis utacska is. Sőt, akár mellette is lehet úttal elvezetni. Az kérdés, hogy ennek mennyi értelme van, de nem annyira rossz ez így, és ide is lehet akkor ezt betenni. Csak így mondjuk így kinyírta a zónát, de igazából nem baj, mert akkor még ide is beteszek egyet. Mondjuk ahhoz képest drága, mint amennyit én gondoltam, de most már ez egészen jól néz ki. Na, mehet a menet. Ennél a típusnál szerintem nyugodtan lehet a sűrű beépítést használni. Mert jól tud kinézni. Nem mindegyiknél, például a kínai nagyházaknál ott biztos, hogy kell egy távolságot tartani. A kínai csomag nem is volt igazán a kedvencem, de ennél a észak-amerikai típusú csomagnál nyugodtan lehet sűrűbb beépítést is alkalmazni, mert nem fog ártani neki, és ilyen szép színpompás sorházak épülnek föl. Nagy is egyébként a csomagnak a mérete, mert 5,9 giga, ezzel az angol csomag után a második legnagyobb méretű. De, mint a mellékelt ábra mutatja, szerintem érdemes letölteni. Költsük el a 4 development pointunkat. Jöhet egy gázerőmű, mert előbb-utóbb azt a szénerőművet majd le kell cserélni, illetve akkor már koncentráljunk arra, hogy a víztisztaság is rendben legyen. És 3000 alá csökkent a veszteségünk, köszönhetően ezeknek a szépséges irodáknak. Ami külön egy piros pont a készítőknek, hogy végre gondoltak arra is, hogy kisméretű irodáink is legyenek. Ugyanis más csomagban nem volt eddig kisméretű iroda, csak az alapirodákat lehetett, és nagyméretű irodákat is csak a francia csomagba kaptunk, de azok nagyon egyedi épületek, illetve a kínai csomagban kaptunk még nagyméretű irodákat, azok viszont eléggé menőn néznek ki, azt el kell ismerni. A kínai csomagnak talán a legértékesebb része a nagyméretű irodák jelenléte. Most már jöhet egy kis hagyományos amerikai sorház is, csak úgy vegyesen. És nézem még a signature buildingeket, rengeteg fajta van, nagyobb részben persze a UK signature buildingek azok, amik elérhetőek. Keresek ide egy olyat, ami méretes. Például ez. Egy teraszos kocsma. Közben újra jelenik meg az igény. A kammersálokra.
És itt akkor még megpróbálok beépítkezni, ez így nagyon púposnak tűnik, de majd meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Még az is lehet, hogy jól alakul. És közben még kevesebb a veszteségünk, bár ingadozik, de most már tartósan 2000 alatt található. Nézzük, hol zöld a terület, vagy legalábbis sötét sárga. Én itt látom nagyon zöldnek ezt a dolgot. Ide érdemes lehet beépítkezni. És ezek a brutál nagy épületek beépülnek, nagyon jó. Ide megelőlegezzük, majd a későbbiekben jó lesz az ott. Most nem nagyon aprózom el az építkezést, mint például Flora városában, de most azt gondolom, hogy ez így lesz majd jó. Nem lehet áthelyezni a fát, meg nem akartam kivágni. Mindegy. Írtsunk egyet. Még majd ezzel is lehet itt mit kezdeni, de ha nem épül be a zóna, akkor egy másik fajta módszert mutatok erre. Ez a csavaros útnak a módszere tulajdonképpen azért jó, mert hogy így is lehet egy változatosságot adni ennek a dolognak, és így már is nem néz ki olyan üresnek. Hogyha ilyen csavarosan építem az utat, mutatom még egyszer. Csak persze figyelni kell arra, hogy az ember ne menjen bele a másik zónába. Általában ezek mellett azért inkább a kisebb terjedelmű bokrok, illetve fák néznek ki jól. Az irodákból is van ezek szerint 6x6-os. Na, még egyet beépítek, mert ezek eléggé jól hozzák a profitot. Igen, itt látszik, hogy viszonylag kevesebb iroda van, de már ez a kevés is majdnem fele annyi profitot hoz, mint a rengeteg rezidentál, és már majdnem többet hoz, mint a rengeteg commercial. Úgyhogy az irodák nagyon jól fizetnek, különösen a nagyméretű irodák, érdemes ezt szem előtt tartani, amikor próbáljuk mérsékelni a veszteségeinket. Úgy tűnik, hogy nem is sikertelenül, mert most már mindjárt pozitívba vagyunk. Pedig azért volt némi félelmem, különösen amikor ilyen 10 000-es veszteséget produkáltunk, hogy mi lesz majd ebből. Bár nyilván majd lesznek még egyéb kiadások, amikre majd figyelni kell, de most egy kicsit úgy tűnik, hogy föllélegezhetünk. Itt elég lesz nekem, hogyha 2-es magasság épül be. És minden nagy épület majd csak az 5. szinttel lesz elérhető. Itt szeretnék azért nagyjából az amerikai stílushoz ragaszkodni, de előfordulhat az, hogy majd lesznek kisebb negyedek, amit másfajta stílusban fogok megépíteni. Még erre is rá fog férni itt egy ráncfelvarrás. Valószínűleg ugyanazt fogjuk eljátszani, mint az előzőnél. És tulajdonképpen, hogyha már vannak ezek a küldösszekek, akkor használjuk ki, csak akkor nem szabad ennyire sarkig építeni a dolgot. Itt mondjuk egy küldösszek, meg még egy küldösszek, és akkor elvileg ide pedig mehetnek a közbe a sorházak. Ide nem a sorház, mert hogy ez nem fog így beépülni, csak akkor, hogyha itt lehatárolom. Így viszont már jó lesz, és ide akkor akár még 2 is elfér ebből a kis mini parkból. Ezek a kicsi parkok egyébként ilyen game changernek számítanak,
nem csak a City Skylines 2 vonatkozásban, hanem ha ilyenek a CS1-ben lettek volna, azok is nagyon jók lennének. A City Skylines 2 egyébként szerintem ott tud elérni a CS1-jel szemben versenyelőnyt, hogy ennyi fajta épület van már alapból, és gondoljunk bele, hogy ha minden region packet letöltünk, akkor akár 9 vagy 10 különböző iskolát is tudunk építeni, és ezzel még eléggé visszafogottan állapítottam meg ezt a számot, mert hogyha az összes iskolát nézzük, akkor szerintem akár 20 vagy 30 új oktatási intézményről is beszélhetünk, most a 8 vagy 10 az csak az általános iskolákra értendő. Itt erre a gyárnegyed közelében már mindenképpen inkább irodákat építeném, közben egy enyhe profitot már tudunk realizálni, ami azt jelenti, hogy esetleg akkor az egészségügyi szolgáltatásokat fölveszem 60%-ra, hogy ebből ne legyen probléma, hogy nem tudnak időben oda jutni. Ezek a nagyméretű light commercialok, az amerikai típusúak, lényegében szupermarkettek. És ezek meg megint egy újabb szint képviselnek, itt elektronikát gyártanak, és érdekes módon itt is elektronikát, ezt én simán inkább élelmiszerboltnak néztem volna, de most ezt hagyjuk. Majd nyilván ez folyamatosan, fokozatosan be fog épülni. Ezek is milyen kis cukik. És tényleg nagyon változatos, mert ezek is region packs-es épületek, de teljesen máshogy néznek ki. Úgyhogy erre tényleg lehet egy egész várost alapozni. És akkor szerintem, mivel sikerült pozitívba hoznunk a készpénzt, most akkor nem ragaszkodnék a szintekhez, hanem akkor ezzel megköszönném a szíves figyelmeteket. Ez volt a hétfői City Skylines 2, ahol egy huszárvágással a Center Hilli építkezés helyett végülis most egy új várost kezdtem el, de én azt gondolom, hogy nem bántam meg, és Cocktail City szerintem szép jövő elé néz. Még meghúzom az első kerületet, amit, hogyha már szó volt róla, akkor Cuba Librének fogok nevezni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Közben látom, hogy már majd rendőrség is kelleni fog. Ezt terveim szerint a jövő héten fogjuk megtenni, amikor folytatjuk ezt a sorozatot. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, sziasztok!